Dicsőtessük a Jézus Krisztus. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Könyörögjünk. Istenünk, te Szent Fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak feltámadásával megörvendeztetted a világot. Kérünk, áld meg és szenteld meg ezt a képtartót, és töltsd el szívünket szent lelked örömével. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Angyaloknak királynéja, tiszta szűz, kérjen a te szent fiadat, életünk. Éges virágszám, hozzá esgetünk, szép szűz Mária, könyörög értünk. Firdanunknak királynéja, tiszta szűz, kérjen a te szent fiadat, életünk. Éges virágszál, hozzá esgetünk, szép szűz Mária, könyörög értünk. Szent Orbán pápa és vértanú közbenjárását kérve kérjük őt, hogy a Szentlélek működését mi is megtapasztalhassuk lelkünkben, és egyszer majd címe látására is eljuthassuk. És kívánok mindenkinek áldott és pihentető vasárnapot. A Gabit megkérte, hogy de egy picit húzódott, azért én elmondom, hogy ez a két fő oszlop, ez itt állt lenn. És itt, ahogy mentek a nagy gépekkel, azt a felét elhúzták. Az a szép sima rész, az újra van pótolva, a többi, ami ott látszik, az is a megrongálások miatt van kipótolva. Most az a terv, hogy be lesz kenve még egy ilyen víztaszító réteggel, és talán ki fog vinni még 200 évet, mert pontosan nem tudjuk, hogy mikor állították ide, de úgy gondoljuk, hogy egy 150-200 éve biztos itt áll már. És reméljük, hogy szép lesz, és itt az emberek, hogyha erre járnak, akkor megbecsülik, és virágot hoznak ide, és a virág sose fog elhervadni. És a Szent Orbán püspök, vagy pápa meg fogja védeni a szőlőhegyet a veszedelmektől, és a szőlőt a bajoktól. És hogyha lenne most itt egy kis bor, akkor meg is locsolnánk itt a lakóztopot. Ha legközelebb jövünk erre, még locsoljuk.